kitölti teljesen a rajzot. Erről nagyon keveset fogok tudni neked elmondani. Úgyhogy rajzolok mindjárt más. Nem azért. Ez a rajz azt mondaná az első ránézésre, hogy rendben van. Ez az ember, aki ezt rajzolt, ez teljesen rendben van. Nincs baja, tele van energiával, tudja a céljait, minden szuper. Nem feszült, nem ideges, nem stresszel. Minden szuper. Csak. De. Ám de. Nem de bár. És még lehetne sorolni, de most nem jut eszembe több. Van egy kis probléma. Hogy ha közelről megnézzük, nagyon erősen rányomtad a rajzot. Ugye a tollát. Ugye amikor valaki ideges, feszült, akkor így remegős lesz a rajza. A tiéd viszont jó rá van nyomva. Ez is baj. Nem baj. Mondtam, hogy ezek a rajzelemzések most nem a hibákról szólnak, hanem az erényeidről. Tehát most két részre kell bontani. Téged, meg a világodat. Te nagyon határozott és nagyon erős vagy. A külvilágod, a világ, amiben benne élsz, az viszont elmosódott. Gyengébb, szétszórtabb, változó. Tehát ez most egy ellentét, ami nyilván majd motiválni fog téged, vagy ha még most, vagy ha úgy nézzük, akkor zavarni, de inkább a motiválós oldalát vegyük elő. Tehát, hogy most ellentét van a belső világod, meg a külvilág között, ez biztos. De most egy olyan időszakot élsz, amikor könnyebben tudsz változtatni az életeden. Könnyebben tud változni az életed. Mert te erős, határozott vagy, a világod meg úgy tűnik, hogy mintha eltűnnének a falak, eltűnnének az akadályok. Tehát nem arról szól a történet, hogy a világ megváltozik körülötted, hanem te megtaláld a helyed a világban. Olyan, mintha leomlana egy fátyol, vagy egy fal, és elkezdenéd másképp látni a világot. Tehát határozott, erős, kemény vagy. Ez most a te erényed. Mert minden dologban, tehát tudod, mint a nagyon rossz szó, én és a Jan tudod, hogy minden rosszban van valami jó. De ez olyan megfoghatatlan és semmire se jó, semmire se lehet használni. Viszont tényleg valóban úgy van, hogy minden dolognak megvan a másik oldala. Te erős, határozott, kemény vagy. Nyilván, hogyha ezt a határozott keménységet rosszul használjuk, akkor szenvedni fogsz. Ha ezt a keménységet jól használod, akkor meg erőt kovácsolsz belőle. Mi határozza meg, hogy mi a jó és mi a rossz? Tehát, hogy mikor tudjuk, hogy jól használjuk és mikor használjuk rosszul? Mi határozza meg? Hát az érzéseink. Ha valami örömteli dologra örömteli érzések vannak benned, és úgy használod az erőd, a kitartásodat, a határozottságodat, a tetrekészségedet, akkor eléred azt a változást, amit szeretnéd. De ha ezt kihagyod, akkor ez az erő, akkor hova fog majd hatni ellened? Meg gondolj bele. Tehát amikor nem, hogy mondjam, hogy jó legyen, érthető legyen. Tehát mindig van egy képességünk, egy tett erőnk. Ha azt nem jóra használjuk, akkor mire használjuk? Rosszra. Ha nem magamért teszek, akkor másokért. Tovább megyek. Ha nem segítek magamnak, akkor ártok. Tehát még egyszer. Amikor megtöltöm érzésekkel, megtalálom benne az értelmet, akkor ezt a tetterőt jó dolgokra fogom használni. Amivel megtöltöm, mint amikor keresem az életemnek az értelmét, és a jó dolgokat fogom megtalálni. Ha rossz a hangulatom, akkor mit fogok mindig megtalálni? Azt, ami alátámasztja.
a rossz dolgaimat. Tehát arra figyelek, oda megyek, amire nézek. Arra felé haladok, ami nekem fontos. Mi fontos? Tehát a bensőm, az elmém honnan fogja tudni, hogy nekem mi a fontos? Hogy mivel foglalkozom sokat. Ha, gondolj bele, a dolgaim nem jók, nem rosszak, azok vannak. Aztán, hogy mi szenvedünk tőle, vagy boldogságot érzünk, az egy másik kérdés. De onnan tudjuk, hogy a másiknak az fontos, hogy sokat foglalkozik vele. Igaz? Azt nem tudjuk, hogy jó-e neki, vagy nem, csak az, hogy neki fontos. Ugyanígy működik a bensőnk is. Azért foglalkozik valamivel, mert azt érzi, hogy ez nekünk fontos. Miért fontos? Mert sokat foglalkozunk vele. Ha rossz dolgainkkal foglalkozunk sokat, akkor hozza majd sorra a dolgokat az életünkbe, hogy tessék, nézzed! Hát ezt akartad. Ez neked a fontos. Erre figyelsz olyan nagyon. Akkor tessék. Mint az egyszeri történetben, amikor halászni akartak az Amerikában emberek, és dinamittal. És elhajították, de ott volt már a kutya, és elhajították a meggyújtott dinamitról, és a kutya elszaladt utána, és visszahozta a dinamitot. És bevitte a kocsi alá, és a dinamit a kocsi alatt robbant föl, és a kocsi is elsüllyedt. A kutya nem nézi, hogy mi az, csak visszahozta azt, amit eldobtak neki. Ugyanígy, nekünk ami fontos, azt arra fókuszálunk. A tudatalattunk, a lelkünk, a szívünk, mert az fontos. Mert abból tudunk tanulni. Abból tudunk tanulni, ami a számunkra fontos. Az, hogy mi most nem tanulunk belőle, csak a rosszat vesszük ki, az is egy tanulság. Bár nem biztos, hogy az, ami éppen boldogít bennünket. De mindenképpen arra fókuszáltunk, ami nekünk fontos volt az adott pillanatban. Az, hogy most nem örülsz neki a végén, hát ez most a te dolgod. Vagy a mi dolgunk. De azt mutatja az életünk, azt hozza elénk, amire mi figyelünk. Tehát most határozott, erős, kemény vagy. Az a kérdés, hogy kitűzöl magad elé olyan célokat, ami ezért ilyen keményen tudsz tenni. Mert ha ezért nem lesz ilyen célod, amiért keményen harcolj, akkor ez a keménység, határozottság, céltudatosság kire fog irányulni, ha jóra nem használod a dolgaidat, magad ellen fogod keresni azt, hogy mit rontottál el. Hogy milyen balfék vagy, miért nem tudod megcsinálni, és sorolhatnám. Szóval, mit is akarsz elérni az életedben? Mintha a munkád már összejött volna. Egy új életet kezdeni. Új életet kezdeni. És ezt hogyan fogod tudni megtenni? Hogy lépésről lépésre új dolgokba kezdesz. Új módokon éled meg. Pont tele vagy energiával. Nem az a kérdés, hogy mit csinálj, hogyan. Mi az értelme? Ez ilyen gyors voltam. Akkor van még kérdés? Na, akkor még rajzolok, lehet van a zsebembe. Akkor iszok. Már is kiértem a kérdést. Mindjárt már a végén fogok. Ha már megvan a sárgalap, akkor már tudom, hogy vissza tudok menni. De azt bele szoktam hallgatni. Ez azért jó, mert föl lehet darabolni a filmet ott azoknál, el lehet vágni. Most még annyira nem mentem vele, hogy most mit kell vele csinálni, hogy még látványosabb legyen kis design, meg felirat, meg Két hagyd benne a sárgalapot. Nem, azt nem hagyom benne. Tudom, csak már a sárgalapot még fel akartam mutatni. De a sárgalap, hogy amikor húzom, akkor eszem, hoppá, mert hogy ugye a kis képeken nem látszik, csak ott átcsingózok, meg rohangálok, nem annyira látványos, tudod, mikor sok kis képet, és gyakorlatilag mindig ugyanúgy, mintha ott állnék, és nem mozdul, csak ülök. De amikor húzod, akkor tudod, egy mozgó kép lesz, és akkor úgy fölvillanom, hogy na itt volt, na akkor meg lehet állni, és akkor meg lehet vágni, és akkor úgy már egyszerűbb. Na, szóval tovább kerestem, ami itt van a zsebemben. Na!
Tehát, hogy miben legyél még nagyon kemény. Tehát ami a legerősebb dolgok. Tehát amik mindig szemet szúrnak. Tehát, ez biztosan nagyon fontos, hogy kér segítséget. Mert ezt nagyon eltakargatod, neked nincsen semmi bajod. És általában azt nem szokott jót jelenteni, amikor ennyire takargatja az ember a problémáit. De azért takargatjuk a problémáinkat, mert azt érezzük, hogy az, abban gyengék vagyunk, az hibánk, abban selejtek vagyunk. Azt olyan jellegű a hibánk, a problémánk, amit mindenképpen el kell takarni. És nekünk, hogyha tökéletesek vagyunk, akkor nem lehet ilyen hibánk. Akkor ez azt jelenti, hogy úgy éljük meg. Hogy avval te mondjuk kevesebb leszel, hogyha kérsz segítséget. Vagy ha beszélsz a bajodról. Nem tudom most azokról a dolgaidról beszélek, most abban a szempontból értelmezzük, amit szeretnél az életedben elérni. Amiben jó vagy. Mert nem csak nem kérsz segítséget, akkor megosztani se tudod. Tehát másnak se tudsz segíteni akkor, ugyanabban a dologban. Azt mondja, szoktam kérni. Most mi baj? Ez olyan, mint keresztapámnak, hogy szoktam józan lenni. Ha sok van belőle, nem tudod megfogalmazni, és nem így fogsz róla beszélni. Akkor nem azt fogod mondani, hogy szoktam boldog is lenni. Ja, de abból kevés van. Szoktál, meg kurva kevés van belőle. Tehát nyakas vagy, erős vagy, de ki tudsz magad elé tűzni célokat. De csak addig, amíg örömödet levet benne. Amikor ezt elveszíted azt is. Akkor már nem veszíted a célodat, csak akkor már rossz értelemben fogod nézni. Akkor már nem a jót fogod benne látni, hanem a rosszat. Úgyhogy miért nem tudtam elérni. Akkor azt mondod, hogy arra vágysz, hogy a tengerparton legyél. Amikor nem érzed azt, hogy teszel a tengerpartodért, nem érzed azt, hogy azt örömmel éled meg, örömmel töltöd meg, akkor a tengerpart továbbra is meg fog maradni. Csak át fog változni. Hiányérzettél. Hogy de jó lenne a tengerparton, vagy de jó lett volna, vagy úristen, de Hát erről beszélek, hogy azok a dolgaink, amit nem élünk meg örömként, az egy idő után el fog váltani. Mert akkor már nem örömmel töltjük meg, hanem rossz érzéssel. És hiába az életünk legnagyobb ajándéka. Avval, hogy nem lépjünk meg, nem vesszük ki belőle a jót, át fog váltani a rossz irányba, rá rossz oldalra, megvidősödik, ránk romlik. És akkor ezt a vehemenciát nem arra fogjuk használni, hogy elérjük, hanem arra, hogy újra és újra bebizonyítsuk, hogy milyen balfékek vagyunk. Hogy miért nem értem én el, úristen, meg milyen jó lett volna, és így lesz egy örömteli dologból fájdalom. Hogy milyen jó lett volna, És hogyha ezt sok területünkre átvisszük, akkor előbb-utóbb nem merünk majd vágyni. Hiszen a vágyhoz mit kötünk hozzá? Egy rossz érzést. És akkor inkább ne legyen rossz érzés az életünkben, inkább ne legyen semmi. Csak ne legyen rossz. Annyi öröm van benned, annyi mindent el tudsz érni az életedben. Olyan szépen megrajzoltad ezt az örömközpontot. Meg kell találnod azt, ami még fontos az életedben. Ez azt mutatja, hogy egy sor dologban megtaláltad már az örömödet. Sőt, tovább megyek, amiben kerested, megtaláltad. Akkor most már keresni kéne még valamit. Mint egy csipetnyi só, egy csipetnyi fűszer. Szoktam főzni risottót. És a risottó jó. De múltkor le volt értékelve az egyik kék-sárga boltba, zacskós risottó. Tudod, hogy kész risottó, ilyen szárított zöldségek, meg gombá, állítólag csak víz kell hozzá címszóval.
megfőztem, hát az olyan bűrossz volt, hogy inkább ott hagytam. Pedig raktam még bele fagyasztott gombát, meg mindent, azt nem lehetett följavítani már. Se vajjal, se parmezánnal, semmivel. És látod, megalkuttam, és azt írta, hogy 10 perc alatt kész van. Hát ez olyan jó 20 perces volt. Hát 20 perc alatt bármiből tudtam volna risottót csinálni. Jót. De a kutyák jól lettek. Igen. Akkor csak jól lett. Igen. Igen. Arra jó volt, de semmi másra. És ez az, hogy egész héten nem főztem magamra, mert meg nem is volt rá időm, meg kedvem sem. De kedvem lett volna. Csak lett volna. Nem volt, lett volna. Ez nem ugyanaz. Nagyon nem. Sőt, az ellenkezője. És akkor inkább ma főztem ezt a, már most már ki voltam éhezve egy kis friss ételre, és akkor hát ez, hagyjuk, inkább nem kellett volna. És látjátok, hogy megalkuszunk. Hogy szeretnénk valami jót tenni, és ehhez, ez egyszerűbb lesz, jó lesz ez. Nem tölt el jó érzéssel, de megdumáljuk, hogy jó lesz ez. Most viszont alkalmas, hogy tele vagy energiával meg tudod találni azt, ami jó. Nem jó lesz ez,